Főz a város, köszöntöm nézőinket, önök gasztronómiai kalauzunkat látják a Főispán étteremből és Bormúzeumból. Dr. Gadrin Urán a vendégünk, köszöntelek szeretettel. Én gondolom, hogy a te hazádról nagyon sok mindent meg fogunk tudni ebben a műsorban, és hát ezáltal az ottani konyhavilágról is sok mindent elárulsz majd nekünk. Be kell mutatnom még valakit, ő pedig nem más, mint Vörös Csaba, aki az étterem séfje, és hát Csabát már nagyon jól ismerik, állandó segítője a műsornak. Nurán, kezdjük azzal, hogy mit hoztál a nézők asztalára, mit kínálsz. Üdvözlöm a tévénézőit, üdvözöllek téged, üdvözlöm a főszakácsunkat. Hát kérlek szépen ma nekem, én, mint tudjátok, hogy én elsősorban fogorvos vagyok. De hát tudod, hogy tulajdonképpen amikor kollégiumban éltem diákkoromban, nekem kellett tanulnom főzni. Na most ugye akkor ügyeskedtem és igyekeztem mindig áthozni otthonomról, hogy tudjam napról napra főzegetni időnként és érzékelni a hazai ízeket. Na most ma tulajdonképpen ugye 10-12 éve már nem főzök, hanem sajnos vagy járok éttermekbe, vagy a feleségem. Hála Istennek, hogy ő segít nekem, hogy az otthoni dolgaimat rendezi, és Isten igazából tényleg ez nekem nagyon és nagyon sokat köszönhetek neki. És újból most megtanultam tőle, hogy hogy kellene ezt megcsinálnia. Ám én először én tanítottam őt, hogy hogy kellene csinálni, és utána időközben ezt elfelejtettem, hogy hogy kell csinálni. A mai ajánlatom nektek egy töltött, hússal töltött cukkini rizsköretttel. Nagyon-nagyon jól hangzik. Hát én azt javaslom, hogy lássunk hozzá a készítéséhez, ugye ami nem hiányozhat, az a cukkini, és nem tudom, hogy ezzel kell egyáltalán kezdenünk. Igen, menet közben én előkészítettem ezeket a cukkiniket. Lehet kapni a piacon cukkini, egy szép, egészséges zöld legyen egészséges a külseje is, ez nagyon fontos, hogy ne legyen beteg a külseje. Mert tulajdonképpen így van, és nem kellene hámozni semmiféleképpen. Most tulajdonképpen ezeket a cukkiniket úgy kéne üríteni a belsejét, hogy a végét ne vágjuk le. Általában annyi különbség van, hogy otthon olyan cukkiniket szoktunk kapni, hogy kicsiket. Na most mivel itt Magyarországon csak ezeket a hosszúkat lehet kapni, akkor félbe kéne vágnunk ezt, és ezt használhatom nyugodtan így. Bármit. A végét is, akkor mondjuk felezzük ezt. Tulajdonképpen én hoztam egyetlen egy szerszám otthonról, ez a bizonyos... Ez egy célszerszám, tulajdonképpen mi is használunk hasonlókat. Nurán, tehát nézzük akkor, hogy hogy kell ezt a cukkinit kibereznünk, milyennek a technikája. Oké, közben azt szeretném mondani, hogy ha valakinek nincsen ilyen célszerszám, meg lehet oldani ezt a kérdést egy késsel otthon, aki éppen nem tud, végül is ügyeskedni kellene mindig otthon, hogy tudjunk jó ízűen enni. Na, hát tulajdonképpen ezt soha ne lyukasszuk a végét, ezt próbáljuk mindig úgy mérni, hogy mennyire, és akkor ezt tulajdonképpen ilyen körkörös mozgással kellene üríteni a belsejét, ilyen ügyesen, csak ne lyukasszam most Azért azt el kell mondani ehhez, hogy doktor úr viszonylag könnyű helyzetben van, mert biztos a keze. Tehát köszönöm azt szépen. Hiszem, hogy erről nézni, beszélni a betegei, a páciensei biztosan gyakran tapasztalják. Köszönöm van, szépen. És én azt javaslom, hogy ugye, hogy haladjunk és azért térjünk át, és talán Csaba biztosan felvállalja azt a feladatot, ugye pulykahúsról van szó itt jelen esetben, és vajról. Csak egy megmutatnám, igen? Hogy tulajdonképpen, hogy legyen minél vékonyabb, próbáljuk, hogy minél vékonyabb legyen a cukkini. Ne legyen annyira vastag, mert akkor az íz elvész, az egésznek az íze. Hogy gyakorlatilag egy olyan 3-4 mm-es körbe-körbe vastag a cukkini, és meg lehet nézni, hogy hogy néz ki. Jó, az első része. Akkor közben meg tudjuk csinálni, most pirítsuk a húst. Igen, köszönöm szépen. Nem túl sok vajon, vagy margarinon pirítjuk le. Így van, ennyiben. Óvatosan. Ezt a mennyiséget egy olyan, általában egy kiló cukkinihez kellene egy olyan 300 g darált hús. Ez teljesen
a nézőkre bízom, hogy milyen darált hús, lehet marhahús, lehet pulykahús, lehet sertéshús, hús, éppen kínit szeret, igen. De általában, igen, bocsáss meg, elnézést, általában mi azért teszünk a pulykahúsokat, mivel zöldséggel is, hogy könnyebb, könnyebb a gyomornak, egészségesebb, igen, étkezés. Igen. Én csak azt szerettem volna kérdezni, hogy ugye itt többször emlegettük, hogy a te hazád a te otthonod, ez pedig nem más, mint Szíria, igen, hogy ez tipikusan egy onnan hozott recept? Ez teljesen, teljes mértékben, ez egy igazi otthoni szíriai étel, amit az kedvenceim közé tartozik. És megmondom neked őszintén, én amikor jöttem otthonról, eléggé a srácok módjára éltem végig, hogy én semmi közöm a főzéshez nem volt. Csak kényszer volt, hiszen kényszer helyzetben voltam mindig, hogy nekem kellett valamit csinálnom ahhoz, hogy időnként jó ízűen is tudjak enni. Mint kiderült utána nekem, hogy hogy én nem csak a szíriai kajákban kezdtem otthon érezni magam, hanem a magyar kaják is olyan finomak szoktak lenni, hogy ezeket is most már tudom, hogy kellene csinálni. Ez nagyszerű. Térjünk akkor azért egy kicsit át a te szakmádra, hiszen az egyetemre jöttél ide hozzánk, fogorvos vagy. Ezt, hogyha még nem tisztáztuk a műsorban, én gondolom a nézők többsége akkor is tudja rólad. Szakmailag hogy érzed magad egyáltalán az, hogy te itt maradtál, nem mentél haza, és itt Szekszárdon lettél fogorvos, ez mit ad neked, mit jelent neked? Zsuzsa, köszönöm szépen a kérdésed. Én örülök neki, hogy most már odáig jutottam. Én úgy érzem, hogy annak köszönhető, hogy idáig jutottam, tényleg sokat dolgoztam, sokat tanultam az életemben. Mindig igyekeztem a legjobban nyújtani, amit tudok, és hál' Istennek most már mondhatom, hogy kezdtem országosan úgy megkezdenek meghívni engem különböző előadásokra, ami a szakmával összefüggésben. Mint például most, nem tudom, hogy neked lehet, hogy újdonság ez a hír, hogy szeptemberben lesz egy kongresszus, ahol teljes mértékben egy implantológiai, azaz fogbeültetésről van szó, és összesen 7 ember lesz előadó, közöttük én vagyok. Na, hát ez szívből gratulálok! Köszönöm szépen, és úgy ez Sopronban lesz, és végül is örülök neki, hogy már egy bizonyos elismerés, hogy az egyetemen kérnek engem, vagy különböző kórházak, hogy időnként egy bemutató előadást csinálni erről a témáról. Egyébként mi az, amit te a szakmán belül nagyon szeretsz? Én gondolom, hogy ez a fogbeültetés, ez nagy kihívás volt a szakmának. Mennyire szereted ezt, vagy egyáltalán mi az, ami igazán különleges, vagy amit most azt mondod, hogy na ebbe élem ki igazán magam? Szinte én tulajdonképpen tényleg a fogászat minden oldalát szerettem. Én amikor egyszer olyan 15 éves voltam, ültem a buszon és mentem az iskolába, és mindig a fogorvosi egyetem mellett mentem otthon. És mindig néztem az egyetemre, hogy jaj, de szép, egyszer csak oda kerüljek. És én nekem nagyon nagy öröm, hogy tényleg bekerültem az egyetemre, és ezt tudtam végezni. Én ezt, amit csinálom, én nekem egy szerelmi kapcsolat van a munkámmal. Egyszerűen, amikor beszélek róla, vagy csinálom, egyszerűen nem úgy érzem, hogy ezt egy munkát is kellene végezni, hanem valami más érzés, ezt nem tudom megmagyarázni neked, hogy mi az. Ez a hivatás, gondolom ez, én. Tényleg nem tudom megmagyarázni, hogy ez mi az. No, hát térjünk vissza az ételhez. Azt hiszem, hogy a pulyka már kellőképpen átpirul, és nem tudom, hogy lehet-e már tovább lépni, vagy lehet-e azt mondani, igen, hogy mi a következő lépés. Igen, a fűszerezéséről, mert nem is fűszerek is járnak vele. Így van. Amikor már pirul, még jobban kellene pirítani egy kicsit. Igen. Én eddig megcsinálom ezt a 2 darab cukinit. Akkor jönnek a fűszerek közben. Azért már beszélhetünk róla, hogy milyen fűszereket használsz, mi az, ami különlegessé teszi akár a hazai konyhát, vagy akár már a te saját magad kialakította konyhai ízvilágot. Amit tulajdonképpen ezt hozzá kellene adni a húshoz, egy speciális magot, amit én szívesen ezt megmutatom a kedves nézőknek, ez úgy hívják egy fenyőmag. Ez most lehet, hogy mindenki most egy nagyot néz, hogy ez mi az a fenyőmag. A fenyőt ismerjük, csak a magját nem.
Ez valóban ez igaz, ez egy magfilé, ami nagyon-nagyon finom, egyszerűen isteni, kóstold meg. Köszönöm. Én ismerem már, bevallom, és szeretem is, igen. Nagyon-nagyon finom, és ezt lehet kapni. Ha jól tudom, hogy különböző herbáriákban, vagy budapesti herbáriákban, vagy itt szádon szerintem lehet kapni, és nem tudom másra hasonlítani. Mire tudnál hasonlítani ezt az illatot? Fenyő. Tehát nem, amikor az ember érzi a fenyő illatát. De nagyon finom, igen, nem? Igen, isteni, azt az isteni, érzi. Nagyon jó. A szájába, tehát tényleg nagyon és jó. Ezt, és mellette petrezselyem, igen, és ez a petrezselyem is kell hozzá. Szerintem a petrezselyem kevés, majd kellene még hoznunk egy kicsit. Fokhagyma, azt fokhagyma, hiszem, ez is igen, egy jellegzetes igen, igen, igen. És hát az só, olyan alap. Meg tulajdonképpen bors, meg ilyen ezeket is ő szeretem. Nura, neked mennyi lehetőséged van arra, hogy hazalátogass, vagy egyáltalán a családi kapcsolataidat, a kinti rokoni szálakat hogyan tudod ápolni? Tudod, mi a helyzet itt, hogy aki dolgozik, az örül, hogy él, de mégis a hazaszeretet mindig, ezt nem lehet leírni, meg nem is akarom, meg nagyon szerettem és imádok hazamenni. Csak annyira sajnos kevés időm van rá, hogy én örülök neki, amikor évente egyszer tudok hazajutni. Általában nyáronként egy 3 hétre azért rászoktam szállni magamat, hogy Damaszkuszban legyek. Úgyhogy most nevezetesen idén nyáron szeretnék hazamenni, és bízom benne, hogy fog sikerülni, úgyhogy egyeztetni fogok a kollégákkal, hogy mikor, na az milyen szépen sikerül. Így van. Büszke vagyok magamra, hogy ezt ennyi idő után már tudom ilyeneket csinálni, meg mindig. Mondtad, hogy a feleséged uralja azért a te elfoglaltságod miatt igen, a konyhát. Igen. Miket részesít előnybe? Mennyire figyel arra, hogy egészséges ételek kerüljenek az asztalra? Mi a család kedvence? Hát én tulajdonképpen elsősorban a zsíros ételeket egyáltalán nem szeretem. Minden, ami zöldséges, ami könnyű húsok, a halak, a újkahúsok, ezeket elsősorban szeretem. A zöldségek. Zöldségekkel kombinálva. Általában egy étel ne legyen egy olvaró, legyen zöldség is benne, legyen hús is benne, legyen egy a köret is, egy többféle fajta köret. Hát ez bizonyára egy nehéz kérdés, hogy mindig ilyen kéréseim van a feleségemtől, de ő olyan aranyos, hogy mindig megteszi nekem. Én közben odaadtam már Csabának a fűszereket, hiszen láttam, hogy... Legyünk a középre öntjük, igen. És így, hogyha gondoljuk és ügyes kézzel kevegetjük a kis edénységben a holmét, akkor fenyőmagot külön is pirithatjuk, vagy legalábbis nagyjából, és a húsunk is pirul mellette, most nem igazán jött össze. Kicsit pirítjuk csak át, tehát nem égetjük meg a hússal együtt. És ezek egy olaj vagy víz, ami... Nem kell, hogy már nem egy olaj, biztos. Így van. Jó, hát ezt szerintem elkeverjük a többivel. A továbbiakban fűszeret. Speciális fűszerkeverék az alatt, azt elmondhatjuk róla. Így van. Ami tulajdonképpen fekete bors, meg mit csomoltunk róla? Hát az biztos, hogy van benne szegfűszer. Ez igen. Nagy valószínűséggel benne található. A keveréket nem én állítottam, ezt a doktor úr hoztam magával. Én előttem egyrészt milyen titokban tartja szerintem. Én csak vettem a boltban is, ezt lehet venni. Azt hiszem, hogy különböző fekete bors keveréket kéne kérni a herbárián. Nem tudom, hogy a herbárián. Vagy a fűszeresnél, vagy éppen igen. Az élelmiszerbolt. De most kellene tenni rá a petrezselyemet is. Igen, szóljuk meg. Bátran hozunk még, hogyha netán kevés lenne. Meglátjuk. Ilyenkor a petrezselyem zölddel már nem sokáig pirítjuk a húst, mert meg kéne, hogy tartsa a színét, hogyha jól emlékszem az instrukciókra, és az alapján dolgozom. Így van. Van még fokhagyma, nem tudom. Van még fokhagyma, ez a később években kellene. Majd kellene egy kicsit csóznunk. Egy kicsi sót. Igen. Hát egy olyan... Attól függően sózzuk, ez tulajdonképpen egy töltelék lesz. Tehát attól függően sózzuk, így van. Akarjuk-e még külön a cukkini belsejét, ugyanis az is egy technológia. Igen. Megsózzuk-e a cukkini belsejét, vagy sem? Így van. És
valaki szereti sós egy kicsit, vagy kevésbé sós, azt is lehet ilyenkor szabályozni. Nem nagyon kellene már pirítani. Tessék? Nem nagyon kellene pirítani, a végén megfogja. Így van, ez már ennek... Mi a következő lépés? A következő lépés azt, hogy most töltjük a cukkinit, először meghagyjuk ezt egy lehűlni teljesen. Amíg hűl tehát a töltelék, addig készítsük el a rizst. Igen. Nem tudom, hogy a rizsről... Igen, csak itt van még egy cukkini, mennyi se kedved ezt megcsinálni? De megpróbálom. Láttam, hogy... Tudod, hogy kellene? Igen, láttam, jó, hogy ne gyugasztok ki. Pontosan. Igen, akkor tedd, úgy, és akkor szépen úgy van. Úgy van, addig én kezdem tölteni a cukkiniket Én pedig előkészítem az edényt, amiben... Jó, rendben van. A kanalat kérek szépen. Ennyi. Jó. Majd ez jó lesz tulajdonképpen. Annyit erről a receptről, hogy ezt tudjuk, hogy a doktor úr hozta magával, ez egy szigorúan otthoni recept. Így van. Én szakács szemmel nézve, ezt általában meg szokták kérdezni, de most beszéljünk róla. Én ezt a tölteléket kötném valamivel. Pragmatikus vagyok ebből a szempontból, nem potyognak ki belőle. Tehát alkalmattán, hogy háziasszonynak nehézséget okoz otthon, hogy ne essen ki belőle, bár hogyha óvatosan bánunk vele, még nincsen benne a vaj. Ugye, az igen, vele kell, kéne benne tennünk egy kicsit beszélni, mert kenjük ki a vajjal, vagy annál egy kicsit több kell. Egy kicsit olvaszok a vajat, de ne legyen meleg nagyon az edény, csak annyit olvasztani, hogy tudjunk rátenni. Beszélünk? Így van. Ugye, ott tehát egy Én megértem, hogy te mire gondoltál, hogy kéne meg kellene kötni, csak van egy másik elmélet, hogy ha azt akarjuk, hogy a leve, mert ugye ez leves is lesz, vagy nem leves, hanem leve lesz ennek az egésznek. Szaftot, így van. Ha ezt megkötjük, akkor a hús kis darabkák, amik ki fognak jönni belőle, nem lesznek a léven egy kicsit. Akkor itt alapvető konceptuális hiba van. Nekem az volt, hogy ne jöjjön ki belőle. Itt az a lényege, hogy jöjjön ki belőle valamennyi. Annyi, amennyi jön, az jöjjön ki. Akkor ezt jól megbeszéljük. Értem. Jó. Ja, akkor ezt most oda félteszünk. Ez tökéletes. És akkor tulajdonképpen ezt már lehet tenni úgy. És akkor kezdjük tölteni. Segítesz? Hogy természetesen. Megpróbálom legalábbis. Igen. A rizs nem célszerű közben föltenni? Bocsánat. Mert tulajdonképpen amíg ez megfő, ez egy olyan 3-4 óra, 40 perc, a rizs kevesebb időt igényel. Ezt úgy kellene időzíteni, amikor már ezt negyed úton, akkor kellene megcsinálni a rizst. Tehát egy kicsit megtömködjük. Így van. Kicsit szoruljon vele a cukinikba töltelék. Így van. És utána helyezzük bele a sedékénybe. Ha nagyobb lenne, akkor egyszerűbb dolgunk lenne, többet tudnánk belerakni. Így lehet, hogy nem fér bele a teljes mennyiség, tehát adott esetben lehet, hogy egy nagyobb edényt kell keresnünk. Vagy kisebb cukkinit, ez is egy megoldás. Tulajdonképpen, mint mondtam, hogy a cukkinik, amit itt lehet kapni, egy kicsit nagyobb. Otthon ilyen kis cukkinik, de teljesen úgy, hogy nem kellene vágni félbe, hanem ekkor az egész cukkinik. És hát itt ez tulajdonképpen ez van, és ez finom. Megtöltöttük tehát a cukkiniket, és talán ez egy kulisszatitok lehet, hogy ne ijedjenek meg, hogyha éppen nem csak a serpenyő, vagy éppen tál alján van cukkini, egymásra is lehet így pakolni, van, egymásra, hiszen a lényeg az... Egymás mellett úgy is lehet, és akkor most tulajdonképpen a víz, amely majd ráteszünk, ellepjük a cukkiniket addig, amíg pontosan a szintig, ami a cukkini szintjéig. Igen, én azt hiszem, hogy ennyi elég. Persze az alsó, mert itt már, hogy kicsit feltöltjük vízzel, akkor... Párolni fog első körben, igen, és hogyha tovább öntjük, azt hozzá kell tenni, ezt megbeszéltük a korábbiakban, hogy itt azért fog kijönni egy-két dolog. Nem kell megrémülni, meglepődni, a cukkiniből lesz töltelék, ami kiesik, de emiatt nem kell aggódni. Így van. A másik dolog, amikor már kezd forni a víz, akkor le kellene csökkenteni a gáztűz helyet a minimumra, nem annyira minimumra, hanem egy kicsi tűzön nem szabad, hogy a víz túlforja magát, hanem lassú tűzön kellene. Abban a pillanatban, amikor már for, akkor le kellene csökkenteni a minimumra. Most ezt áthelyezzük. Igen. És elkezdjük a rizsünket. Amiről tudni kell azt, hogy? Hát tulajdonképpen ez egy nem más, mint egy olasz rizs.
ki mit szeret, én ezt a fajta rizst szerettem. Általában, mint tudjuk, először teszünk egy kis margarint a tálban, és mondjuk ez a mennyiség. Ez a mennyiség szerintem is elég lesz. Elég. És egy kicsit egy... Először felolvasztjuk egy kicsit. Mi a jelentősége annak, hogy tulajdonképpen kettő pohár rizsünk van? Ez egy, ugye minden rizsnek a fő szakács úr tudja, hogy minden rizs más vízmennyiséget igényel. Na most ez kipróbált rizs, úgyhogy minden egyes pohár rizsnak egy olyan másfél pohár vizet igényel. Most vannak olyan rizsek, hogy egy pohár rizshez egy pohár vizet, valamelyik rizs, ami egy pohár rizs, két pohár vizet igényel. Ez is így van. Megpirul tehát a rizs, és akkor nincs más hátra, mint hogy ezt a másfélszeres mennyiségű vizet, tehát jelen esetben három pohár vizet ráöntsünk. És amíg ugye itt a rizs szépen főzi magát, hogy mondjam így, addig mi át fogunk térni egy másik dologra, ami nem más, mint egy szósz. Ez is elengedhetetlen része az ételnek. És tulajdonképpen ez majd a legvégén egy öntettet kellene rátenni a cukinire, a fokhagyma. Hagyma kellene hozzá, meg a só. Nagyon egyszerű az öntet, ugye elmosatjuk ezt. Igen. Egy kefir joghurt alapunk van. Igen. Ebbe jön egy-két gerezd összezúzott fokhagyma, és hát ízlés szerint só, és hát ez az, amit el és kell keverni. Igen. És ez majd a legvégén a cukinére rátesszük a kész ételre. Elkészült az ételünk tehát, és azt hiszem, hogy gyönyörű már a színe is, nem beszélve az illatról, és alig várom, hogy megkóstoljam. Én is. Csaba, hogyan tálaljuk ezt az ételt? Ezt az ételt így csak instrukciók alapján tudom tálalni. Az én véleményem szerint először szedjük ki a cukkiniket, így amennyiben megfúgultak, mert pedig ezek megfúgultak. Igen, és ugye a töltelék még mindig benne van. És a töltelék zöme legalábbis mindenképpen benne van. Ahogy megbeszéltük, hogy nem kellene ezt kötni semmivel, mert tulajdonképpen benne maradt az a zöme része. Nagyon jó illata van. Középre helyezzük, nem tudom, hogy mennyi lesz belőle pontosan. Egy biztos, hogy a tálunkat meg tudjuk vele tölteni. Mennyi időt szánjanak azért erre ugye a házi asszonyok? Hát ugye végül is látod, hogy mennyi idő alatt megcsináljuk ezeket. Ahhoz képest, aki tényleg profi, ez gyorsan meg tudja csinálni, nem egy nagy dolog. Ugye kinézetre azt hiszi, úristen, ez is, hogy fogom ezt szépen. Igen, a belsejét. Igen, Nem, ugye? Egyszerű tényleg, az egész. Egyszerű az egész. És én azt mondom, hogy ha már szenvedünk időnként, még sokan tényleg, hogy dolgoznak meg. Legyen öröm az ételben, legyen öröm. Ez egy örömszerzés lehet, hogyha valaki tényleg jó ízűen eszik, és jó ízűen tud főzni valamit. És szálljuk rá egy kis időt. Ez a rész, amiről még beszéltünk, hogy ezt a részt nyugodtan lehet. Így van, rá lehet. Így van, pontosan. Léből csak annyi is lepjük bele egy kicsit, amennyit lehetséges, annyi hogy legyen, maradjon meleg. Maradjon. Ne folyjon ki a tálulat. Így van. Pont ezért egy mélyebb tálat javaslunk tálás szempontjából. Igen. És hát tulajdonképpen azt hiszem, hogy emellé kínáljuk a rizst, és mi pedig pillanatokon belül meg fogjuk tudni azt is, hogy milyen bor dukál ehhez az ételhez. Durán említette nekünk, hogy sok minden rabul ejtette Magyarországon. Nem tudom, hogy a borok, pláne itt Szekszáron és környékén mennyire váltak kedvencé. Nagyon szerettem a vörösbort, a szekszárdi vörösbort.
többféle fajta, szóval minden fajtáját szeretem, minden bor tényleg illik valamihez, úgyhogy én nagyon a bor szeretőnek mondhatom. Rajongója vagy a bornak, és hát megtudjuk, hogy egy tipikus szíriai ételhez milyen Szekszárd környéki bor illik. Gál Józsefet köszöntöm a Liszt pincészettől. Mit hoztál ma nekünk? Én hoztam ma egy küvét, aminek most ezek után már két szempontból is nagyon tudok, hogy pont erre a borra esett a választásom. Ugye az első az volt, hogy mindenféleképpen próbáljunk egy összhangot, harmóniát teremteni ezzel a remek pulykával töltött cukkinivel, amihez még van egy kis rizsecskénk és egy kis öntetünk. Lehet azt mondani, hogy ez egy mondjuk úgy, hogy egy küvé szintén ez a töltött cukkini. Ugye itt több összetevőt kombinálunk, növényi alkotó elemeket bizonyos húsos dolgokkal, és ugye a küvé is arról szól, hogy én több fajtát házasítok össze, azért, hogy ennek az összetevői sokkal szebbek legyenek, komplexebbek legyenek, és egy nagyon szép bor legyen az eredményünk. Illetve, mint hallottam, ugye több bort kedvel Nurán, és a küvé azért nagyon jó, mert ebben most három bort lehet egyszerre élvezni, ugyanis ez egy Cabernet Sauvignon Merlot kékfrankos házasítás, ahol... Most nézzük közben, ahol... Elragadott a hív, és azért beszélek annyit, ugye? Kíváncsiak vagyunk, mivel pedig a ízére. Hát gondoltam, hogy én már ismerem, ugye, és elmondom, akkor de szabadat van az ugyan olyan tehát, jó. Köszönöm. De tehát ahol elnézést kérek már is. Ahol ugye megismerhetjük a Cabernet-nek a páratlan fűszerességét, az ugye rögtön az illattesztelésnél kialakul, illetve hát ha mélyet szippantunk belőle, egy mélyről jövő, egy gyönyörű befőttes illat az, amit érzünk, illetve a Cabernet-nek ezt az érett fűszer paprika jellegét. Hát a színanyagairól nem beszélnék, Isten igazán, hogy a Szekszárdon én azt hiszem, ez természetes, hogy egy mély színű. Hát én azt gondolom, hogy ezt a különleges ételt igazán egy jó borral koronáztuk meg. Én mielőtt mi megkóstolnánk ezt a bort, elbúcsúzom a nézőktől, és hát váljék mindenkinek a kedves egészségére. Egészség.